király Rómának a belső válságát. Ezt a részt fogjuk még mindjárt kicsit elemezni. Jó napot kívánok! Szép jó napot kívánok! Hoppá! Vendégek, ti is jöttök órák? Igen, tanulni szeretnék. Na, hát akkor gyertek tanulni, mert tudok egy rejtvényt számotokra. Tudok egy rejtvényt. Na, hogyha ezt meg tudjátok fejteni, hát egy kicsit tanakodni kell rajta. Szerintem mi készen vagyunk a megoldásokkal. Úgy gondoltuk, hogy ez lenne a... Úgyhogy ha készen álltok, akkor azonnal diktálnánk is a dolgokat. Mehet a keresztel 11. C. Aztán ha ez megvan, egy pöttyel kérnénk a cirkusz. Ha ezt is sikeresen leírtátok, akkor írjátok, hogy ez élet. Miután pedig ezzel is végeztetek egy következménnyel, és írjátok oda egyértelműen, hogy szavazz a 11-edikére! Hol van ez a 11. C-osztály? Már megint késnek? A Chevroletbe agyba főbe nyomják a dudát. Úgy bírom a dumát, hulla jó a szipkár, mindenet tömény, erre bukom én. Gyere velem, rázzuk meg a rockabilly kis csibén. Duti-uti, vár a házi buli, duti-uti, valóban szól a bugi, duti-uti, a szívem egy ég, duti-uti, egy csókod ért, duti-uti. Állítáljátok csak meg? Hogy néz ki? Az iskola nem cirkusz, ezt nem lehet csinálni. Nem az az, hogy ebben az iskolában komoly munka folyik. Ez nem cirkusz. Ilyet nem lehet csinálni. Kivéve, ha A 11. C-re szavazol! Mi a baj, Dali? Semmi. Nem mégis, van, még valami. Milyen van? 2 hetet csak egy cirkuszi társulatot veszek, és benne sem lehetek a videóban. Tudod mit, gyere, nézzük meg egy jó filmet. Minden érzés, amit adtál,